Igen. Nyissák ki a szöveggyűjteményt a bevezetés 21. oldalánál. Mr. Perry, olvassa fel az első bekezdést az előszóból, melynek címe a költészet értelmezése. A költészet értelmezése, írta dr. G. Evans Pritchard professzor. A költészet teljes megértéséhez ismernünk kell a versmértéket, a rímet, a költői nyelvet. Majd fel kell tennünk két kérdést. 1. Mi művészien fogalmazódik meg a vers témája? 2. Mennyire jelentős ez a téma? Az első kérdés a vers formájára vonatkozik, a második a jelentőségére. E két kérdést megválaszolván már viszonylag könnyen megállapíthatjuk a vers értékét. Ha a formai tökét a grafikon vízszintes tengelyén mérjük, a jelentőségét pedig a függőlegesen, akkor e koordináták világosan láthatóvá teszik, mennyire értékes az adott vers. Például egy Byron szonett magas értéket érhet el függőlegesen, ám vízszintesen csupán közepeset. Egy Shakespeare szonett ellenben vitathatatlanul magas értéket ér el, mind vízszintesen, mind függőlegesen. A kettő által közelfogott terület nagysága bizonyítja a költői mű nagyságát. E kötet verseit olvasva alkalmazzák ezt az értékelési módszert. Minél kisebb nehézséget jelent majd a művek szerint értékelése, annál inkább fogják majd élvezni és érteni a költészetet. Ürülék. Ez a véleményem Mr. G. Evans Pritchardról. Ezt nem lehet rőfre mérni, ez költészet. Uraim, ez nem az amerikai slágerlista. Jó, ez a Byron a 42. Kár, hogy nem lehet rá táncolni. Tépjék ki ezt a lapot. Gyerünk. Tépjék ki ezt a lapot. Nem hallják? Tépjék ki. Tépjék ki. Rajta, tépjék ki. Köszönöm, Mr. Dalton. Tudják mit, uraim? Ne csak ezt az egy lapot tépjék ki, az egész bevezetőt. Kivel? Nyomon sem maradjon, az emlékese. Tépjék ki gyorsan. A pokolba G. Evans Pritchard professzorral. Tépjék darabokra. Hallani akarom, hogy szakadt fecnikre, Mr. Pritchard. Sokkal nemesebb célokra fogjuk használni. Ez nem a Biblia, nem jutnak pokorra emiatt. Tépjék ki az egészet. Nyomon sem maradjon. Ez könyvvongálás. Tépd ki. Gyerünk. Tépjék ki úgy, ahogy van. Mi folyik? Nem hallom, hogy tépik. Mr. Keating. Mr. McAllister. Elnézést. Azt hittem nincs itt. Itt vagyok. Szóval itt van. Elnézést. Tépjék csak, uraim! Ez egy csata, ez egy háború, amelyben az önök szíve és lelke eshet áldozatul. Köszönöm, Mr. Dalton. Akadémikusok seregei nyomulnak előre, akik kilóra mérik a verseket. Hát mi ebből nem kérünk. Ki innen Mr. G. Evans Pritchard? Az én osztályom megtanul a saját fejével gondolkodni. Megtanulja a saját szájíze szerint ízlelni a szavakat. Mert bárki bármit mond. A szavak és eszmék meg tudják változtatni a világot. Mr. Pitt szeméből azt olvasom ki, hogy a múlt századi költészetnek semmi köze a közgazdasághoz vagy az orvostudományhoz. Jól látom? Meg lehet. Mr. Hopkinson talán egyetért vele, hogy biflázzuk be szépen ezt a Pritchardot. Rémestől, metrumostól, aztán foglalkozzunk hasznosabb dolgokkal, amiből meg is lehet élni. De elárulok egy titkot, bújjanak közelebb. Közelebb. Verseket nem azért írunk és olvasunk, mert az menő. Azért írunk és olvasunk verseket, mert valamennyien az emberi fajhoz tartozunk. Az emberi faj pedig tele van szenvedéllyel. Az orvostudomány, a jog, a közgazdaság, ezek mind nemes dolgok, kellenek a létfenntartáshoz. De a költészet, a szépség, a romantika, a szerelem, ezek azok, amiért érdemes élni. Hogy Whitmant idézzem, ó én, ó élet, kérdések nem szűnő árja, hitetlenek végtelen özöne, balgáktól nyüzsgő városok.
Mi jó ezek közt? Új én, új élet? Válasz. Az, hogy itt vagy, hogy van élet és egyéniség, hogy zajlik a nagy színjáték, és te is hozzáírhatsz egy sort. Hogy zajlik a nagy színjáték, és te is hozzáírhatsz egy sort. Vajon mi lesz ez a sor?